Na, sziasztok fiúkos lányok, én Robi vagyok, és szeretném nektek mutatni itt a Holiday MT V.1-es szerverét. Igazából DRS-ről ki lettem azért bannolva, mert trókodtam annyit, hogy ugye beírta a szerveren egy gyerek azt, hogy per adminod, és én ezt leírtam, és hát mondtam egy 12 éves gyereknek teljesen, hogy írja be, és kapsz pénzt. Erre a szerencsés admin kibannolt engem 7 napra azzal az indek, hogy nem trollkodsz. Igazából az anyagokról pár szót ejtenénk, hogy ez a Doug Jefferson, nem Doug Joe, elnézést, nem tudok beszélni már. Szóval Doug Joe, az igazából egy fogyatékkal élő ember. Olyanokért bannol, kikkelget, nagy a pofája, mert admin, és csak azt hiszi, hogy ő itt a nagy ember. Szóval ez az admin teamről igaz nem mondok semmit, azért még itt van Jack HD, aztán most akkor azt szálltok, hogy az hihetetlen. Ki van még admin, várja. Azért ez a per admin azért nagyon konkrét, tehát azért az odabasz. Az mindent visz szerintem. Hát ez annyit mondok, hogy editelt szerver, egy rakásfokos. Alap zero módon fent, még Crest map sincsen. Itt egy skin tudtok választani. Itt a trafi, érted? Itt a trafi. Nagyon konkrét. És igazából olyan helyre kellene tenni a trafit, ahol nem látszik, de hát oda teszik, ahol látszódjon, hát miért ne? Elnézést a lagért, a gépminő, és hát a minőség az most nem lesz valami 100%-os, de most nem tudok most már pár pillanat mit kezdeni, mert rosszabbik gépemen vagyok. Akkor ugye itt a PD, hát én ezt nem értem, tehát ez itt most így mi? Tehát nem baj. A kocsi modok azok nem tudom, nem vagyok tiszta, hogy az MTA szerverekkel, de ez a HUD meg ilyenek. Rendőrkocsi mondhat, mi más, hanem Audi, tehát csak Audi, mi más. Az admirokról még visszatérve, hogy nem a legaktívabbak, hogy ezt mondjam, nem a legsegítőkészebbek. Tehát el akarok menni a favágó telepre kezdőként, hogy az ott van a határon túl, és menjek el gyalog, szó szerint menjek el gyalog, és azt mondja, hogy utoljára gettelek oda, és ez volt az utolsó, meg ilyenek. Azt szerintetek, meg itt a városház most, ez mit keres itt a városházat? Tehát jó, mondjuk ez megszokott már, itt a munkák. Holiday City munkaügyi központ. Igen, tehát még látszik is, hogy alap zero az egész. Igazából elvileg a csomag szállító az most sokat keres, szóval akkor elvállaljuk ezt. És akkor a per. Már van munkád, de szeretnél volna használni a pervet. Most felmondtam egyszer igazából, na mindegy. Akkor felvesszük, és akkor újra felvesszük a csomagszállítót. Így. És akkor amíg a telepre, és akkor megnézzük, hogy mi is fog történni. De mint látjátok, ez a belépéspontnál az nagyon konkrét, tehát ez már valamelyik szerverrel láttam is. Na mindegy. A kis mini térképen is látszanak az ikonok, vagy képek, nem tudom, ti minek hívjátok. Nem a legjobb most igazából hova kell mennem, tehát nem is jelzi semmi. Tehát most szerintetek most hova menjek? Így, ott egy csomagszed, ez a kis furgon lenne? Ez nagyon konkrét. És gyalog odáig menjek el, tehát értitek? Értem, tehát ezt nem értem a szerveren, most tudom, hogy menjek el gyalog. Most mire elfutok odáig egy jó 5 perc. És ezt még kicsit tudom vágni, mert még nem vagyok a legnagyobb videó, szóval nemrég kezdtem a videózást. Látjátok az a csatornámon lévő videókat. Szóval, ja. Milyen videók vártok a elkövetkező jövőben? Hát Cségum az ugye van, de nem vagyok valami nagyrangú, meg ugye a gépem nem a legmegfelelőbb a Cségóhoz, de elmegy lag nélkül, lagmentesen. És hogyha szeretnétek ilyen skin sorsolást, meg ilyesmiket, természetesen videóban, hogy csalás legyen, természetesen videóban fogok sorsolni a skineket, akkor leírom a leírásban, megtaláltok a Steam offeremet, és akkor azon keresztül tudnátok nekem skint küldeni, illetve hogyha írtok kommentet itt a videó alá, akkor vagy küldtök egy Facebook linket, akkor bejelölek titeket, és akkor megbeszéljük ezt az egészet, hogy mi, hogy is lenne. Igen, tehát akkor lesz itt még egyéb dolgok is. Mi van még? Igazából nem mentem végig teljesen a szerveren, tehát neki is kezdtem mondjam, de itt ez az önkormányzat, igen. Van egy Ferrari, Range Roverek, a limuzin.
Tehát mint látjátok, alapzírus az interior is, tehát teljesen alap, ez még Cosa Nostra HQ, hello, hát még ez is szar. Mikor itt már önkormányzat, be sincs mappolva, semmi. Az OMS azt így nulla az egész, letettek egy garázsban, ott vannak benne az OMS-es kocsik. Rakásfos az egész szerver szerintem. Sehol se tart. Nem tudom mikor nyílt a szerver, csak így ráttam Facebookon a hirdetést és igazából arra figyeltem fel. Semmi mappolást nem láttuk eddig a szerveren. Semmi. A szerver az full alap zero, annyi nagyon nehéz volt megcsinálni a frakciókat. Az admin team az meg gyalázatos egyszerűen. Ma 7 órakor lesz egy admin TGF. Tehát ugye mivel az okos kisgyerek az engem kibannolt a TSO 7 napra, így nem lesz esélyem adminnak lenni. Mert igazából is nagyon szeretnék, hanem hogy az admin TGF azért kíváncsi lennék az alcímnek a hangjára. Leginkább. Most szerintetek ez így konkrét? Tehát idők a munkához és semmi nincs itt. Szerintetek? És akkor itt hogy kezdjek el játszani a szerveren? Itt kell letenni valahol a jogsit, várjál. Na nézzük. Itt ezt hol kell letenni itt a jogsit? Semmi interior nincsen. Srácok, nagyon komoly a szerver. Na nézzük itt hátul. Katonaság iroda. Tehát katonaság, mikor itt kell tenni a kresszvizsgát. Konkrét, na nem baj. És kocsi, meg sehol. Ez nagyon szép, gyerekek. Tehát így a szerver igazából így ennyi. Taxinak az allídere egy 12 éves kisgyerek. A TGF annyiból tartott, hogy jelentkeztem a taxitársaságba, és a TGF annyiból állt, kikérdezett 3 RP, 3 TS szabályból. Pikpak megválaszoltam neki, és így ennyi is volt. Elmentünk kocsikázni 2 másodpercet, és mentem egy kanyart, és azt mondta, jó, fel vagy véve. Ennyi volt. Szerintetek? Istenem, ez a szerver tiszta cinkes, meg ez a scoreboard, meg Istenem. Most ez egy dolog, hogy Jack Hadil a idézőjelben a nagy videós év, hát most ez nem érdekel ki a szerver, hogy nem tud így normálisat összetenni. Szóval, itt most ez párpül, ez itt mi akar lenni, de 4 sárkány kaszinóval és le is van zárva, hát ez nagyszerű. Nem tudom, a mikrofonom zúgja majd videóban, azt nem tudom. Szóval mint látjátok, alapzírós még az egész, és hát ilyen alap interiorok mint lent vannak. Full alap az egész, és ilyen szaratyi interiorok még lent vannak. Amúgy 30 000 forinttal kezdesz, és azt nem is tudom, azt mondom, igen, 30 000 forinttal, csak ugye már én ugye itt buggoltottam már olyan kocsikat, és hát igen, sikerült egy taxikocsit elhoznom, és igen. Na mindegy, köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, a cségó színeket akkor megbeszéljük, sziasztok!